egészséget, nyugalmat, örömre sok alkalmat, házatoknak a béke legyen mindig vendége. Tisztelettel és szeretettel köszöntök. Bocsánat, annyira izgulok, hogy átévesztettem a de legtöbb még én. 1962. március az én életemben egy nagyon fontos dátum, ugyanis akkor születtem. Ennek az óvodának is születésnapja 1962. március, hiszen március 15-én adták át. Most már 31 éve, hogy itt dolgozom, mert azért ért engem ez a megtiszteltetés, hogy nagyon sok szeretettel én köszönhessek először itt minden meghívott vendégünket, köszöntselek benneteket, és köszöntsem önöket. Megkérem Mártit, hogy most mondja el az ünnepélyét, aki jelenleg igazgatja, vezeti kapcsolattartói titulussal az óvodánkat. És azokra is gondoljunk, akik valamilyen oknál fogva nem tudtak eljönni, és azokra is, akik már az égből figyelnek rám. Tisztelettel és szeretettel köszöntök minden kedves vendéget, kollégákat, munkatársakat és bennetek kedves gyerekek. Születésnapra jöttünk ma köszönteni óvodánk 50. születésnapját. Fél évszázad hosszú idő, ez alatt több nemzedék is felnő. Kicsit emlékezzünk a múltra, hisz van, aki 35-40 évet is eltöltött a falak között. Voltak átutazók, de voltak, akiknek innét indult a pályája. Van, aki korán, 2,5 éves korában lépte át az óvoda küszöbét anyukájával, és annyira megszeretett itt, hogy visszatért, és most is itt állunk, jó magam, és kolléganőm Csordás Évi is. 50 esztendő, ennyi idő telt el azóta, hogy megépült óvodánk. 1962. március 15-e nagy esemény volt a falu életében. Kisebb alapterülettel nyitott, de az évek múlásával az épületet bővíteni kellett a gyermeklétszám növekedése miatt. 1964-ben megszűnt a Nágrádfai óvoda, 1979-ben pedig a Szentpéterföldi óvoda bekörzetesítésével az óvodai csoportok száma 3-ra nőtt. A mindenkori óvodavezetők arra törekedtek, hogy minél szebb, vidámabb, komfortosabb legyen az élőhelyünk kint és bent egyaránt. Idővel megváltozott az utcafronti rész, kerítés, a kapu. Az épület helyiségeinek szépi varázslását Vaksa Zoltánénak köszönhetjük elsősorban, aki hosszú évekig volt az óvoda vezetője. Rengeteg utánajárással, munkával érte el, amit most is láthatunk. Tornaszoba tükörfallal, mosdók, folyosó, csoportszobák burkolata és padlózatának felújítása, sószoba és az udvari mászóház. Természetesen mindez nem valósult volna meg a szülők anyagi támogatása, munkája és a fenntartó segítsége nélkül. Sajnos a nyilászárók, a játékszekrények, ágyak viszont a régiek, 50 évesek. A régi székeket, asztalokat mostanra tudtuk újra cserélni. 1962-től jó ideig az általános iskolához tartoztunk, 1989-ben részleges önállósággal működtünk, azonban a gyermeklétszám csökkenése miatt 1996-ban szervezetileg az óvodát ismét visszacsatolták az iskola közvetlen irányítása alá, ami a 3. csoport megszűnésével járt. 2007-ben a gazdasági nehézségek és a gyermeklétszám csökkenése miatt az iskolát Pápához csatolták. 2009-től egy vegyes csoport indulhatott. 2011-től a kincskereső általános iskola és óvoda Tófejhez tartozunk. Jelenleg 20 gyermekünk van. Kolléganőim, Németné Csordás Éva óvodapedagógus és gyógypedagógus, Bocskai Istvánné, Manyi néni a Dajka, és Háli Lászlóné Erzsi néni takarítónő. Az évek folyamán sok változás történt az oktatás nevelő munkában is. Azt hiszem, nyugodt szívvel mondhatom, akik itt dolgoztak és dolgozunk ma is,
Mindig a gyermekek érdekeit tartottuk fontosnak. Szeressenek óvodába jönni, sokat játszanak, játék közben szerezzenek ismereteket, edződjenek, bátorodjanak. Óvodánkban az első között volt, ahol bevezettük a folyamatos napirendet, egészséges életmódra nevelést, a tartásjavító és lábtornát tartunk, sószobát rendeztünk be, úszásoktatásra, lábszínházba visszük a nagyokat. Gyógypedagógusunkban hosszú évekig logopédusi ellátást kaptak a gyermekeink, és nyitottak vagyunk sajátos nevelési igényű gyermekek különböző érzékszervi és értelmi sérült fogadására. 2007-től a létszámunk lehetővé teszi a 2,5 évesek felvételét. Végig gondolva az elmúlt 50 évet, minden évnek, napnak, órának megvolt a maga problémája, szépsége, bánata és öröme. Mi, akik gyerekek közt dolgozunk és dolgoztak, nagyon szerencsések voltunk. A mindennapi bajokat elfelejtették velünk a gyerekek, akik néha sírtak, hangoskodtak, veszekedtek, most is veszekednek, rosszalkodtak, de őszinték és türelményesek voltak, azok ma, és azok lesznek holnap is. Ahogy a költő mondja, szeresd a gyermeket, a gyermek fénysugár, közöttünk itt halanc, mindig ragyogva jár. Mikor szomorkodol, szemed közé nevet, ha bűnre bűnt nyom is, ő akkor is szeret. Szívednek mélyéből kicsalja a borút, fejedre rózsákból vigasszon koszorút. Mondandómat azzal az üzenettel zárom, hogy a Bútorföldi óvoda 50 esztendő alatt híven szolgálta az itt élőket, és továbbra is ezt fogja tenni. Köszönöm. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit, külön szeretettel köszöntöm a óvodásokat, nagyon szépek és csinosak ma. Nagy tisztelettel köszöntöm az óvoda jelenlegi dolgozóit és a régi dolgozókat, akiknek valamikor ide ehhez az intézményhez, ehhez a létesítményhez kötődött a hosszú munkás idejük. Hát, mint ahogy itt az elején elhangzott, hát jó magam is csak 3 hónappal vagyok idősebb, mint az óvoda, de idősebb vagyok. És ugyan nem jártam óvodába, de így mondtam a fiúknak, hogyha jártam volna, a polgármester lett volna jelen. De hát akkor nem sikerült. De viszont nagyon régóta járok már én is ide az óvodába. Egyrészt a gyerekeim lévén, akik már jártak óvodába, és itt végezték az óvodai éveket, és hát nagyon sok jót tudok elmondani az ítéltükről, tehát nagyon szeretek ide járni, és nagyon jó közösség működött itt mindig az óvodában. Szerették az óvónőket, a dajkákat, a szakácsnőket, tehát nagyon jó élménnyel mentek el innét a gyerekek, és úgy gondolom, hogy a mai időben is ez így van. Tehát ez a közösség, aki most eljött ide, nagyon sokat tett azért, hogy itt a bútorföldi ifjúság, illetve hát mondhatnám, már nem is annyira ifjúság mindenki, mert tényleg az 50 év az nagyon hosszú idő, de nagyon sokat kaptak az itteni közösségtől, és elindította őket az életbe, elindította az iskola felé, ahol szintén el tudom mondani, hogy nagyon sokat kaptak az itteni gyerekek, és máig is nagyon jó emlékekkel emlékeznek vissza az itt eltöltött időkre. Én is csak azt tudom kívánni, hogy tényleg hosszú ideig és még a következő 50 év, tehát a 100 éves évfordulót is ünnepeljék, vagy ünnepeljük itt az óvodában. Ehhez a legfontosabb, hogy gyerekek legyenek, és minden intézményben nagyon jól tudjuk, hogy azért van az intézmény maga is, hogy a gyerekek ott nevelődjenek, ott tanuljanak. Hát bízunk benne, hogy lesz a jövőben is, hát ez a Magyarország Bútorföldének is az egyik legfontosabb érdeke. Én végezetül csak szeretném megköszönni mindenkinek a munkáját, aki itt dolgozott az elmúlt 50 év során.
ahogy az imént említettem, tehát nagyon sokat tettek annak érdekében, hogy itt a fiatalok felnevelődjenek és jó élményeket szerezzenek az életben való induláshoz. És a mai nap folyamán pedig gondolom, itt mikor ilyen közösség összejön, nagyon sok mondani valója lesz egymásnak, az embereknek, hisz sokan nagyon régen elkerültek már innét, és nyilvánvaló van mit megbeszélni az itt töltött évekről, valamint az utána eltöltött időszakról is. Én kívánom, hogy jól érezzék magukat, és fogadják majd szeretettel az oldásoknak a kis műsorát, valamint a szervezőknek a utána következő vendéglátását, és érezzék jól magukat a mai nap folyamán. Bocsánat, egy mondatot mondhatnék. Teljes bizonyossággal kiderült, hogy én 62-ben én voltam az első oldások egyik. Teljesen biztos vagyok benne, mert... Igen, már érdemes.